A sárkány idomár virágot szedne. A külföldön kényes kérdéseket tettem fel a magyar kiküldötteknek, visszatérő válaszokat kaptam. Lássuk a példát. Vannak itt kuplerájok? Igen, hangzik a válasz. Mibe kerül a belépő, milyen a szolgáltatás, milyenek a nők? Én nem tudom, de az ideutazók azt mesélik. Ezután mindig egy nagyon pontos válasz következik a részletkérdésekre is. Vagyis érdekli a férfiakat a külső kapcsolat, létezik, ha tagadjuk is. Nem a nyitott házasság propagandája következik, de mint realitást figyelembe kell venni a házasságot, a családot veszélyeztető szituációt. E témát nem lehet úgy tárgyalni, mintha színlelni boldog szeretőt és a hazudni boldog hitvest könyv meg sem jelent volna. Újdonság, hogy a munkák nem veszik figyelembe a szezonalitást, azt, hogy az érzelmi kihűlés csak átmeneti, csak hullámvölgy, melyet hullámcsúcsok követnek. Ha feltételezzük, hogy a külső kapcsolatok kényszerpályán jelennek meg, és vállaljuk, hogy a társadalom alappillére a család, melyet mindenképpen össze kell tartani, akkor a férfiaknak eszköz kell ahhoz, hogy az elsárkányosodás miatt megtartsák érzelmi hevületüket. Az új helyzet akkor kezdődik, ha a férfi a barátinál mélyebb, szexuális kapcsolatra is vágyódik a házasság megtartása mellett. Ez persze létrejöhet az elsárkányosodás tudományos ismerete nélkül is, de az ok akkor is az, hogy a házasságot az elsárkányosodott feleség uralja, ezért a férfiak próbálnak belőle kitörni. A külső kapcsolatokat, amelyek rendkívül veszélyesek, csak azok a férjek vállalhatják biztonsággal, akik tudatosan jó sárkányidomárok és jó kertészek. Jó sárkányidomár az a férj, aki az elsárkányosodás folyamatát felismeri, kézben tartja, kezeli, állandóan küzd a család összetartásáért. Feleségével érzelmi és szexuális kontaktusban van. Valójában ő jelenti számára a legtöbbet, melyhez a külső kapcsolatoktól visszatérve mindig megállapíthatja, jól választott, jól döntött, amikor hagyta magát kiválasztani. Ismeri a kockázatot, vigyáz arra, hogy a külső kapcsolat ne szűrődjön át a házasságba. Óva intem férfi társaimat, hogy külső szerelmi kapcsolatokat kezdjenek, ha otthon nem képesek a kedvességet maximálisan nyújtani, és a házassági kötelezettségnek tekinthető szexuális együttlétet félkézzel abszolválni. Erre mondja ismerősöm, aki külső szexuális kapcsolatot kezdeményez, de a házi feladatot nem teljesíti maradéktalanul, nem más, mint nyomorult spermatolvaj. A sárkány idomár akkor tud hatékonyan külső kapcsolatokba bocsátkozni, ha jó kertésznek bizonyul. Ki a jó kertész? Aki nem csak szedi, hanem ülteti is a virágot. Aki elhelyezi a magvakat, a gumókat, melyekből egykoron leszedhető virág lesz. Magatartását a következő anekdóta jellemzi. Egy magyar főúr Magyarországra kísérte Ferenc József feleségét, Erzsébet királynét. A Dunántúlon megszálltak egy vendégfogadóban. Erzsébet királyné arra ébredt, hogy rugdossák ajtóját, s a főúr borízunk hangon kiáltja. Bözsi, nyisd ki az ajtót! Bözsi, meg akarlak! A királynét rémület fogta el. Egész éjszaka nem tud aludni a riadalomtól. Reggelinél a főúr a szokásos tisztelettel fogadja a fenséges asszonyt, aki azonban nem tudja elfelejteni az éjszakai kalandot. Kíváncsian kérdezi, ön intelligens, okos ember, az udvarban nagyra tartják. Hogyan vetemedhetett az éjszaka arra a durva, fargatlan cselekedetre? A kísérő a legkisebb zavar nélkül válaszolt. Fenséges asszonyom, nálunk egy társasági úriembernek, hogy úgy mondjam, kötelessége a társaságában lévő hölgy tudomására hozni, hogy a maga részéről hajlandó. A jó kertész gyakran hinti el a magot, a maga részéről a hajlandóságot. Később kaszálgat is a felnövekvő, magukat leszedésre kellető virágokból, de mindig csak úgy,
hogy ne menjen a család, a házasság a feleség rovására. A sárkány idomár, aki össze akarja tartani a családot, egy dolgot véssen eszébe. Meneküljön a külső kapcsolatokból, ha észreveszi a mi lesz velünk szimptómát. Nyugati egyes nagyvállalatoknál a titkárnének van egy különleges feladata. A főnök repülőjegyét minden nap érvényesíti egy közeli időpontban induló járatra. Erre azért van szükség, mondják, ha az üzletember rájön arra, hogy lebukott, menekülni tudjon az első géppel. A sárkány idomár is vigyázzon arra, hogy a repülőjegye mindig érvényes legyen. Ha elhangzik a mi lesz velünk kérdés, menekülhessen. A mi lesz velünk szimptóma akkor jelentkezik, ha a külső kapcsolatot vállaló elvált, független vagy házas hölgy úgy érzi, közös jövőt kellene kezdeni az éppen virágot szedegető sárkányidomárral. Ilyenkor a kapcsolatból csapott papot hátrahagyva lépjen ki. E területen nem szabad merészkedni, hiszen tanításom lényege, csak újabb elsárkányosodás elleni harc várható, semmi más. Fontos az a technika, hogy a külső kapcsolatba keveredő férj hogyan őrizze meg a család egységét. Alapvető, hogy külső kapcsolatai nehogy feltáródjanak, és ennek következtében lebukjon. Most értékelődik fel a jó hírű barát. A kipróbált jó barát nagyon fontos. Idézzünk fel egy történetet, amely a férfi barátságról szól. Az asszony késve jön haza, és a férj izgatottan kérdezi. Hol voltál? Erzsinél, válaszolja a feleség. Mire a dühös férj felhívja a barátnőt. Mikor jött el tőled a nejem, mert még nem ért haza? A barátnő gyanútlanul válaszolja. Nem láttam hetek óta. A következő héten a férj maradt ki barátjára hivatkozva. Hazaérkezése után a feleség gyorsan telefonál. Mikor jött el a férjem tőled? Hogy mikor ment el? Hát még most is itt van. Aki egyszer lebukik, az már nem mesélhet többé. Akinek sikerült úgy működni, hogy csak érzik kalandozásait, az a legképtelenebb történeteket is eladhatja a sárkányosodásban meglevő szinten tartott, szidolozott feleségnek. De a lebukottaknak végük. Többé nem hisz nekik a feleség. Ennek általában az a következménye, hogy ő is külső kapcsolatot keres. Aki nem harcol az elsárkányosodás ellen tudatosan, annak nagyon nehéz dolga lesz, ha belebotlik egy kalandba. Ilyen esetben az egyszer csak felmerülő külső kapcsolat végzetes gondot okozhat. A család védelméről, összetartásáról, a nők tiszteletéről szól az írás. Hogyan kerülhet szóba a külső kapcsolat? Számolni kell a bennünket körülvevő realitásokkal. A hűség fogalma teljesen átalakult. Ma sokan vallják, a házastársi kapcsolat lényege, hogy az emberek emberként becsüljék egymást, kitartsanak egymás és a család mellett. Ha e békességben külső kapcsolat adódik a férj számára, aki azt kontrollálni is tudja, az nem jelenti a feleség megcsalatását, elárulását. De ha a házastárs hűtlenségéről mindenki tud, csak a megcsalt nem, az megaláztatást jelent a másik félnek. Ez természetesen kerülendő. Milyen tanácsot adhatok? Olyan életmódot kell folytatni, amelybe a külső kapcsolatokhoz tartozó programok beleférnek. Nem szabad annyira elmélyedni a külső kapcsolatokban, hogy otthon a kedvességszint csökkenjen. Számolni kell azzal, hogy soha semmi sincs ingyen. Modern korunkban mindenért fizetni kell. Leginkább azért, ami úgy tűnik, hogy ingyen van. A látszólag legingyenesebb külső kapcsolatban egyszer csak jöhet a számla. Módszerként nem nélkülözhető az igazat-hazudás. Sok férfi követi el azt a hibát, hogy össze-vissza hazudozik átgondoltság, koncepció nélkül. Végzetes hiba a hazugságot kitalált programokhoz, kitalált helyszínekhez kapcsolni. Az ember feledékeny, előbb-utóbb elszólja magát.
Ha történetesen egy férj elsárkányosodott felesége mellett barátnőjével a Mátrába megy, végzetes hiba azt hazudni, hogy Zalaegerszegen lesz tanfolyama. Gondoljunk arra, hogy baleset történhet, és akkor hogyan magyarázzuk meg az útirányok ilyen különbözőségét? A mese csak egészen pici elemében nem lehet igaz. Ha valaki valóban Mátra házára megy a barátnőjével, akkor majdnem mindennek stimmelnie kell az otthon előadott történetben Mátra házáról, a telefonszámról, a tanfolyamról. Ugyanez vonatkozik azon vakmerőkre, akik új barátnőjükkel étterembe, színházba, moziba, uszodába járnak. Olyan helyekre vinni a nőt, ahol még a feleséggel sem voltunk, az a szabályok teljes felrúgása. Ha tehát a sárkányidomár virágot szed, igazat hazudjon. Ha mégis lebukott, csak egy tanácsot adhatok, tagadjon a végsőkig. Soha semmit ne ismerjen el, csak azt hangsúlyozza, a drága kis felesége mellett marad, mellette akarja leélni az életét. Ő az igazi, ami egyébként többnyire igaz is. Mi történik akkor, ha a feleség lép félre, miközben a férfi az elsárkányosodás ellen harcol? E kérdésben az elsárkányosodás professzora nem illetékes. Csak azt kívánom férfi társaimnak, legalább ne tudjanak róla.